Pomozzi Péter vagyok, és a Pietro de Pomozzi cégnek, márkának a tulajdonosa. Én vagyok egyben a divattervezője is, és esküvői ruhákkal foglalkozunk. Azért tekintem a ruhatervezést művészetként, mert minden egyes ruhadarabban megnyilvánul egyfajta technológia, legyen az printelés, legyen az lézervágás, vagy akár hagyományos technológiák, mint az azsurozás. Ez a fajta kontrasztosság, mondjuk modern és hagyományos technológiák keltette kontraszt az, ami a céget igazán reprezentálja. Most például a kézzel való festés az, ami kísérleti fázisban van. Nagyon sok technológia igényel részünkről innovációt, ami azt jelenti, hogy nem készen kapjuk az ötletet, hogy nekünk ezt hogyan is kellene megvalósítanunk. Például a lézervágás erre egy tökéletes példa. Számos alkalommal belesétálunk egy zsákutcába, amiből vissza kell fordulnunk, és az onnan szerzett tapasztalatot más irányba eltolnunk, hogy végtermék szülessen.